It's days like this you'll never miss. Every hour's eating at your soul. It's someone say they'd save you, then leave you hanging out in the cold. You've tried everything, but hell consumes the night. You've tried everyone, but there's no one else inside. Singing to the world, the whole enemy line. Time is running out. Singing to the world, the whole enemy line. Where's your hero now? You thought they were brave, but they're running away. Where is your hero now? Where's your hero now? I see the pain buried in those eyes. Where is your hero now? Where's your hero now? It's days like this, you swing and miss, while your mind's digging your own hole. Where are the heroes tonight? There's nowhere inside, and it's you against the world. Singing to the world, the whole enemy line. Time is running out. Singing to the world, the whole enemy line. Where's your hero now? You thought they were brave, but they're running away. Where is your hero now? Where's your hero now?
Sziasztok! Jó reggelt mindenkinek, üdvözlök mindenkit ismét itt sok-sok szeretettel. Anubis vagyok, és 2 nap ezelőtt 29-én megjelent hivatalosan is a komplett játék, ami mi ugye elkezdtünk pár héttel ezelőtt, azt hiszem 2 héttel ezelőtt játszottunk utoljára játékkal, és ugye kiderült későbbiekben, hogy ugye aki előrendelte, ugye csak az első 2 epizódot játszhattuk az 5-ből, de most, hogy megjelent a játék, most már tudjuk folytatni is a játékot, ami fontos info lehet mindenkinek, hogy a kolléga szerencsére meg tudta csinálni a komplett játékhoz a forditást, honosítást. Aki magyarul szeretné játszani, megtalálja a Gep.Monster weboldalon. A link az be van téve a leírásba, de előfordulhat, ami előszokott néha fordulni, hogy leveszik, fölteszik újra, vagy alapból megváltozik, vagy valami, és akkor a link itt a leírásban már nem jó. Én azt tudom nektek javasolni, hogy ha esetleg nem jó, menjetek fel a Gep.Monsterre, és ott úgyis megtaláljátok. Szóval vágjunk is bele, mármint folytassuk is a gémet. Üdvözöljük a teljes játékba. Köszi! Köszönjük! Nem kezdjük újra, folytatjuk a gémet. Na, nézzük. Vágjunk be. Csapassuk. Szerintetek 2 hét alatt harmadik fejezet. Mi emlékszem? Ugye 2 képességünk van. Van, hogy ugye látjuk mik történtek, illetve tudunk így az élő és a halott világ közt, vagy hogy mondjam, közlekedni. De majd előbb-utóbb is kiderül, hogy is volt. Jaj, egy valamit elfelejtettem. Majd legközelebb. Telefon. Discordon megtaláljátok a menetrendet, fiúk, lányok, ami most a héten legalább 2-szer is változott. Ugye itt van a komplett játék ez is, illetve ugye kaptam kulcsot is egy másik játékhoz. This makes about as much sense as it did last night. Aha, ja, itt volt vége. Let's take a look at the evidence for the cajillionth time. I've gotta be missing something. Van egy olyan előérzetem, hogy én nézzem meg. No matter what that photo of me suggests, there's no way I shot Sophie. Ez egy digitális fényképezőgép, nem? Szóval bármi történhet. Hey! Maybe that photo of me has a clue I'm missing. Ja, PPP. Azt néztem, hogy ott a tegnapi watching. Könyv, bizonyítékos doboz, oké. Vizsgáljuk meg. Is that me? Did I go back in time and De miért? do that? It doesn't make any sense. Ez And az. I would never hurt Sophie. Not on purpose. That isn't me. It can't be. Maybe if I go object by object, an answer will jump out at me? Oké. Akkor megnézzünk minden bizonyítékot. I read the beginning. It's annoyingly good. Unfortunately, Lucas didn't include an evidence that I killed Sophie chapter. Restraining Order Lucas said Sophie once threatened to turn his son against him. That certainly implies some bad blood in their past. But that Lucas was scared of Sophie, not out for revenge. None of this is conclusive enough. Okay. Whoever did this had to go to so much trouble. Ezt nem lehet megfordítani, meg semmi, igaz? Vin definitely knows more about the cow skull than he's letting on. Plus, there was that photo of him and Sophie canoodling. But what does that even mean?
Hogy volt köztük valami? Jaj, megvizsgálom a kávésbögét, itt van mellettem. Coffee, his friend. Egy pontosan, pláne egy reggel. Pláne kell valaki délután is már föl kell. Bolt. No matter how much I stare at you, he refused to make sense. Moses? Szerintem meg nem ő lesz. Endő? Hello, Miss Caulfield. Oh, fuck. Can I come in? És ott a kép az asztalon. Photo. If he sees that. I have some questions for you. Kifelé. Nem lenne gyanús az, hogyha azt mondaná valaki a... Hú, de hogy néz? Olyan furcsa, nem? Bejön a rendőrség, aztán kifelé. Bocs. Of course, I can answer your questions right here. I knew you'd be a valuable resource. There are just a few details I'm struggling to make sense of. Go ahead. Arcadia Bay, where you went to high school, right? Yes? A beautiful town with a surprisingly violent story to tell. Tedd, amíg nem fordul meg. Arcadia Bay and Safi are not connected. A whole town wiped out by a freak storm. Én az elsőre nem What do you think, Miss játszottam. Caulfield? Are you the one who's unlucky, or is it just everyone who ever meets you? Etette? A fotót? Nem látom ott a zöldségek mellett. Mit lehet mondani? Just my shit luck, I guess. Oh, hard life, isn't it? Detective, I'm not answering any more of his questions. What the fuck happened to the telescope, Maxine? Most mi a baja? Mi a... Jaj, a teleszkóp. Jó, eszembe jutott. Emlékeztek, hogy ugye a fényképezőgépet, amit ugye Mózes dugott el, azért mentünk be, de ugye ő is ott volt, és hát teleportáltuk, ha jól emlékszem, a teleszkópot, amikor ő is ott volt, és ezt látta. I don't even know what you're talking about. Someone was in the office with me. I could hear them. I saw Moses in the hallway, but I didn't see you. És azt mondta, menjek el. Enough. We're not getting anywhere. This case has been abnormal from the beginning. None of the evidence makes any sense. Ez melyik At least szakták? that's something we can agree on. But I know why now. Jó, kicsi föl van zaklatva. Somehow, all this death leads to you. That's not true. De miért nem tette, amíg nem nézett? Jézusom! Jézusom! P. He saw it. He saw the photo.
Stupid, Max. Látta? Stupid. Miért nem tetted, What the hell do I do now? amíg nem nézett oda? None of this makes any sense. What happened that night? Why the fuck am I in this picture? The old me would have just jumped back in time to the moment this photo was taken. Szóval gyilkos jó eget, és köszi az 5. hónap csatornatagságot. Maybe Mizu. Maybe I still could. Ó, bázd meg. De látta, akkor meg szólt volna, nem? Hogy csak ide azt a fotót, vagy valami? Lehet, hogy látott valamit messziről, de... Vérzik a nózia. Fókuszálj, AD. Oh. Fókuszáltam úgy, hogy jaj, csuhaj. That's what it feels like to capture the perfect photo. No. Feels good. Final. Sophie. It's here too. But there wasn't a storm the day Sophie died. Maybe we are cursed. You, me, and Maya. Igen, ez egy jó kérdés, ki az a Maya? Már elfelejtettem sajnos mindenkit, akit elértem. Jézusom! Remélem nem hangos, ha igen, szóljatok. Bár most vihar van. Sophie, wait! Who is Maya? What was she talking about? Stop stalling, Max! I don't understand. What do you want from me? Pull the trigger! Fú. Ja, ott se jobb, bocsánat. Még gonda is baj van, elég erősen a lányzóval. What? No, that wasn't enough time. No. Come on. If I can just... Fuck! Moses, you were right. I don't know how, but you were. I have to tell him. Kolléga jó sokat leírt. Everything. Gondolom, néha nekik is elegük van. Ugye olyat kérni, ami még meg se jelent, és ez teljesen logikus is.
Szóval én az első része nem játszottam, meg a másodikkal sem, ugye mi idén játszottunk, vagyis én, a testvérpárról szóló kis történettel, játékkal, az nem tudom hányadik része a Life is Strange-eknek, ha emlékeztek, meg ugye most ezzel. Itt a kis info is. Moses. Kim. Ki az a Kim? Visszatértünk. Moses is waiting for me up there. Hopefully. Oké. Ez a halott világ. Na várjál, de hogy vannak a fókuszok? Aha. Jó, elvel jön ez elő. Jó. Oké. Kocogjunk. Kicsikét. I have to do this. I have to go back up there. Várjátok, és hogy volt az időváltás? Oké, nem vészes. Q-val, oké. Ó, és megint vannak újabb bejegyzéseim. Jézusom, mennyi minden van. Ó, kaptunk egy új oldalt a naplóba. Oké. Jó, azért nem szó szerint. Gondolom ő a nyomozó. Biztos, hogy meglátta. Nyomozó, akkor csak mondott volna valamit, nem? Szóval volt valami plusz képessége is, miatt tudod kelteni, vagy mi? Mi játszott valaki az első részet? Tudja, hogy mi volt még a képessége volt legalábbis? Találkoz Moses-szel, oké. Tehát vissza kell mennünk ebbe a világba. Úgy, mert ugye itt vár bennünket, nem ott. Oké. This is where the police tape was yesterday. Did the cops take it down on Alderman's orders? Ki tudja? He's not here. Yet. Let's give him a few minutes. Maybe wait on the bench. Jó, csücs. Játéknak tök jó zenéi vannak, és elméletek ezek nem copyrightos zenék. What if he doesn't come? I couldn't blame him. I killed his best friend. Nem hiszem. What does that say about me? That any version of me could do something like that? Hány dimenzió, idősík van. Mindenkiből lehet jó és rossz is, ha azt nézzük. Ki tudja, mi van. He's probably not coming.
Mi, bocs, bekevettem, szóval vajon jön vagy nem jön? Látvány ez viszont tök jó. Kis tópálti. Én nem ittam el kávémet, bocs, itt van mellettem. Nem még keltem. Mi kicsit akadok. De utána is előfordul. Oh, oké. Ilyen már volt. Ülhetünk itt a végtelenségig. Oh. Diamond knows where I am and who I'm meeting. So don't do anything stupid. Jó, nyugi. I deserved that. You wanted to talk. So talk. De ez csak egy fénykép. Tell me the truth. Tell me why you did it. Még nem tettem meg. Nem tudom. Hát, I don't think I've actually done it yet. I think it was a future version of me. Moses, wait! I asked you to come here so I could show you proof. Something is weird about this place. Look. These flowers. What are the odds they'd bloom in the middle of winter? Exactly in the shape of Sophie's body? nem beszél, hogy a betonon. 5 minutes and then I leave. Okay. So, what if I told you there's this other timeline where Sophie is alive and I can travel between this timeline and that one? 4 minutes. I know that it sounds insane. But I can show you. I'll hop from this timeline to the other. You'll see me, poof, disappear. Yeah, to some magical fantasy world where you didn't kill Sophie, right? It's not a fantasy world. It's connected to this one. If I try to, I can even see the other one from here. Wait, you can see across them? And here, too. So if you disappear or whatever, and I do something while you're gone... I could tell you what it was when I come back. And then... you'll believe me? It'd be a start. Okay. Okay, deal. Jó. Aha, okay. Alright. Okay. There's a chance Moses will believe me. First, I gotta hop over to the other timeline. Végtelen hatalmam van. Jössz velem? Gyere, itt volt egy ilyen időugró. Itt. Látod? Szevasz! Now to see what Moses is up to on the other side. Kaptunk üzenetet. Valaki rám írt. Na nézzük csak meg. Pillanat. Telefon. Oh. Ja, úgy eltűnt egy kicsikét, de csak egy picit. Oké. És akkor most menjek vissza? Valószínű. Kicsit érdekesen... Itt vagyok, nyugi. Max? Holy shit. Itt. Holy shit. Holy shit. I'm sorry if I upset you. Upset me? Are you kidding? You did something physics says should be impossible.
is impossible. So you believe me? Yes. And no, you disappeared, Max, literally. I completely forgot to do anything. Okay. Let's try it again. Ready when you are. Most ide-oda fogok ugrálni, hogy meggyőzzem. Jó, figyelsz? Itt voltam, most nem vagyok itt. Okay, let's try this again. Oké. Jó, kaptam újabb üzleteket, várjátok. Mi az? Sorry, Moses. Miért? Mi történt? Jó. Jó. Pillanat. Bizonyíts be, hogy van hatalmat. Nem bizonyítottam most, nem? Hoppá, bocsánat. Vagy át kell mennünk a másik világba, és ugye ott megnézni, hogy mi történt. Lehet, hogy azt kell csinálni, ugye te mit megnézni, ugye? Pillanat. És akkor itt megszkennelnünk kell esetleg? Hogy mit... Lehet, hogy ezt kellett lássuk. Na várjatok egy picit, bizonyíts be. Oké, ezt kell csinálni. You were away? And then you said... Basszus! Mondott is valamit? Én csak azon mondom, hogy jó hülye pózba áll. Az, hogy mit mondott... Emlékszik valaki, hogy mi volt oda kiírva? Aztán várok egy picit. Fogalmam sincs. Gépi angyal? Gép angyal? És mi van, ha nem jót mondok? Akkor meg gondolom már nem fog nekem hinni. Húha. Például. Senki többet? Húha. Fogalmam sincs, nem, csak a póz néztem, hogy milyen hülye pózba áll. Senki? Senki nem látta. Oké. Mi van, ha elbasszom? Pszichikai vihar?
Machine Angel Psychic Storm. Te ezt mondtad? That's what I did. Wow. Hú. Yeah. És ha Near as I elbaszom? can tell, Sophie's death is where the timelines split. I think her absence is the only difference between the two. Hogy az egyik helyen él, a másikon meg nem. I guess that could be a big enough event to lead to... Jó. Izgul Okay. megint? Ilyenkor csinálja ugye, amikor So izgul. Sophie's alive over there, huh? Ott She igen. is. And she's... Don't say happy. We both know that would be a lie. You're right. When you see her again, can you give her something for me? The bottle cap? How did you... Sophie slipped it back to me that night. Found it in my equipment. You give that to her, tell her to stay safe, Max. Make her swear to it. Úgy lesz. I will. Promise. But I think she's going to need our help. What do you mean? When I was a teenager, I could rewind time. Just raise my hand and undo everything that had just been done. Okay. And if I had a photo, I could go back even farther. Wait. Could. Past tense? Emlékeim szerint semmi sem úgy szokott alakulni, ahogy úgy eltervezzük. Szóval többnyire jól nem jön ki a dolog. I know it sounds like it must have been amazing. But Moses, Csak több gondot the things okoztak. I caused to happen. Just having a power doesn't necessarily give you mastery over it. One of many lessons gleaned from X-Men comics. The point is, I stopped using it, and now it barely works. Okay, but there's a photo of you from that night. With a gun. You're saying that could be a future you? Even though you can't do that anymore? This morning I tried rewinding into that photo. It felt like trying to flex an atrophied muscle. Nothing made sense. But I was there, in the past. Sophie mentioned Maya, and oh God, the storm. Max? Look, there's a timeline where, for some reason, I shot Sophie. This one. And there's a timeline where I didn't. I feel like, intentionally or not, these two worlds exist because of a decision I'm going to have to make. Holy shit. Moses, I've been here before. When I could rewind, it broke time. People got hurt. I can't let what happened in Arcadia Bay happen here too. A nyomozó? Oh, shit. Okay. First look at the crime scene. De ő most nincs itt, ő csak egy izé. I'll need some further insight into Miss Llewellyn Fayette's mental state.
Not to call a shot prematurely, but if this isn't suicide, I'd put money on Mr. Moses Murphy, friend of the deceased, being the perp. I need to introduce myself to Mr. Murphy. He's talking like he hasn't already met you. Like he's... Alderman from yesterday. An alderman that already happened? Max, this is really bad. Time isn't supposed to act this way. It appears something was removed from her person post-mortem. Maybe the camera her mother mentioned. We need to get the hell out of here. I fucking knew it. Igen, miért bújkáltak az elő? To the scene of the crime? Amateur hour shit. Mi az, hogy amatőr szarság? Nem lehet ide följönni, vagy mi? Small time fuck-ups like you get under my skin. You're not making any sense. You want to talk about sense? Nothing about you makes sense. Telescopes don't put themselves together. Evidence doesn't disappear. You're going to pay for what you've done, Maxine Caulfield. And I'm here to collect. Ő is látja. Ő is látja, igaz? Na várjatok. De akkor lehet ezt látni, amikor ugye Max használja a képességét. Na, a mai nap első fontos döntése. Segítsen a tanácsosnak. Most tekerjük egy kicsit vissza az időt, nincs egy perce. Ő fogta meg őt. Minek? Miért fogdozom meg valamit, amit azt se tudsz, hogy mi? Bazd meg. Bocsi. Magamat mentem, vagy segítek, bazd meg. You have to let go! Ennyit ért az, hogy segítettem. Összeolvadtak, vagy nem tudom. I could have saved him, Moses. I could have saved him. Nem hiszem. You couldn't have. Én is hívják vele, nem hiszem. Listen to me, Max. This place Megevett egy ate a ember. man. Moses, your hair. Őszül? I told you. There's always a cost. It started with Safi. Maybe if we can figure out why she died, then maybe we can prevent all of this. That's what I've been trying to do. The whole day I've been talking to people and
spying on them and taking their stuff. Hey, Safi mentioned Maya, right? When you rewound? Right. What do you think Maya has to do with all this? No idea. Maya was before my time. But Gwen Hunter might know more than me. She was Safi's mentor during all that mess. Gwen. Gotta go talk to Gwen. Oké. Ha beszéljünk Gwennel. Jó. És akkor most végleg eltűnt a nyomozó is? Még valaki itt... I'm still shaking. Alderman was, and then he just wasn't. And Moses and I were standing so close. But I'm here now. I'm here. I'm all right. Ja, Gwen, oké. Hú, beszélj Gwennel. Okay, talk to Gwen, see what she knows about Maya, and while I'm at it, I'd like to know why she killed Safi's book deal. Előtte megnézem az alkalmazásomat, bocsánat. Ó, ezért. Fogalmam sincs. Na ez legalább jó. Elgondoltam, hogy most ha nekem kell döntenem, hogy igen vagy sem, hát fogalmam sincs. Ó, egy újabb napló bejegyzés, egy újabb nap. Ezt én mondtam nektek, hogy ezt én úgy csináltam volna meg, hogy ne kell mindig az első oldaltól idáig ellapozni, a mai napig. Okay. Na beszéljünk benne. Is that Safi's book? Hey, Gwen. Max. No conversations for you to conveniently overhear this time. Sorry to disappoint. Actually, I need to talk to you about Safi. No reason to beat around the bush. I know you got Safi's book deal canceled. Shit. What I don't understand is why. You really have a knack for learning shit you're not supposed to know, you know that? So I've been told. Csapjunk a lecsóba! Na? No use fighting the inevitable. What do you want to know? Mindent! Miért tette ezt a fiúval? Hogyan győzted meg a kiadót? Gondolom mind a kettőre lehet majd válaszolni. That book meant the world to Safi. You had to know that losing it would break her heart. Of course I did. I busted my ass to help Safi get that deal in the first place. Introduced her to my agent, my publisher, lobbied for her. I don't regret it. That book was good. És? This keeps getting weirder and weirder. Szerintem az elsőt azt hagyjuk. So, what did you tell the publisher that made them nix the deal?
I told them there was incendiary content in the book. Milyen Which was tartalmú? true. It would have harmed a lot of people. Sophie included. Ezt hogy érti, hogy volt olyan rész benne, ahol negatívan mutat be másokat? Sophie's book was incendiary? How? What was it about? You really don't have an off switch, do you? How much did Sophie tell you about Maya Okada? Gwen's bringing up Maya? Time to pay attention. Lehet, hogy volt róla szó, de olyan 2 heten mi játszottunk a játékkal, én már azt nem tudom, hogy csak egy picit. Not a lot. I know they were friends. Understatement of the year. The two of them were like the creepy twins in The Shining. You never saw one without the other. And that Vin Lang kid used to follow the two of them around like a lost puppy. But then Maya took her own life. Oh. And that's what Sophie wrote about in her book? Maya's death and everything around it. Her anger at her mom for even thinking of Caledon when she'd just lost a soulmate. Mindjárt jövök pillanat. Ultimately, I realized it wasn't worth putting Yasmin and Sophie through all that again. I made a call. I don't know if it was the right one, but it's one I made. Sounds like Yasmin can tell me more about Maya. I'll have to be tactful. Vagy csak kis kávét ittam. Jó, akkor igazából oké, hogy visszamondta a könyvet. Hogy ugye először segített, de utána meg ugye mégis visszamondatta. De igazából azért, hogy megvédje őt, meg többieket. Ezt még mindenképpen megkérdezni szerintem. One last thing. Is that Sophie's manuscript? Oh, part of it, why? Can I read it? No. That's where I draw the line. I don't trust you not to dig up old graves. Jesus. I've spilled too much already. Let's call this conversation over. Huh? Shit. Now I'm even more convinced there's something important in that manuscript. Jó. How do I get my hands on a copy? Nekem van egy ötletem. Gotcha. Ó, csak 3 oldal? Ez nem sok. Reading Sophie's manuscript after all this feels like, I don't know, being hit by a tidal wave. Na várjatok. Ez most egy regény, vagy egy vers, mert csak 3 oldal. Bár azért tegyük hozzá, hogy jobb, hogy nem egy egész regény. Levágni meg fődarabolni a konyhába?
Érdekes, érdekes. Bessie, living... Kivel? Living... Whatever happened with Maya was explosive. Let's see what Yasmin has to say about her. Jó. Fontos dolog. Melyik világba beszéljünk vele? Ebben a világban, az élőben, vagy a másikba? Ki tudok? Az mi ott? Hú, el akarom ezt olvasni? Lehet, hogy más dolga volt. Mindenkivel előfordul. Jó. Oké. Na, itt nem tudok kimenni. Az jó. Akkor nagy valószínűséggel ebbe a világba. Would you mind closing it behind you, Max? Persze. Jó, kivel kell beszélje? Bocs, elfejtettem. Beszélj Leaving World Yasminnal. Hú, de hosszú neved van. Itt. Leaving World Yasminnal. Jó, és ő... Ó, kaptam üzenetet, bocsi. Hoppá, bocsi. Belugtam a saját gépembe. Bocsi. Ja, Moses. Oké. Mi van? Hogy nincs? Mármint úgy nyom, hogy nem tudják, hogy hova tűnt? Vagy úgy értik, hogy nem is nyomozó? How can they have no record of him? They sent him. Szia, Senior. Jó eget neked is. Akkor második, hogy azt se tudják, hogy létezik. Vagy létezett. Ez érdekes. Na látjátok, Yasminnal kell beszéljünk, igaz? Mizu. Yes, so... Yasmin administratív asszisztense. Várjátok, PPP, Yasmin... Nem, de ez, na várjátok. PPP. Beszélj Living World Yasminnal. Oh, Yasmin, figyelj. Hol voltál? Valakit láttam. Bocsi. Yasmin. Előbb láttam. Yasmin. Ja, ő az anyukája. Oké. Ő a izéba van a... Legalább tudom, hogy hol van. Vagy legalábbis tudtam, hogy hol van. Nem tudok kimenni. Vagy legalábbis mondom, annól tudtam 2 héttel ezelőtt még, hogy hol van. Csak most megint itt kell vele beszélni, vagy mások kell beszélni? Azt hiszem az admin épület, azt hiszem itt lesz ebbe az épületbe. Yasmin liked to get coffee here in the afternoon. Before Sophie died. Szeretett itt kávézni, akkor... Lehet, hogy nem is oda kell menjek, itt van a kávézónál. Professor Asshat. I got to watch him hate my writing. Then boom! The spaceship crashes right in the middle of a park, and this alien crawls out of the hatch.
That seems like a lot of money for a student project. I'm only gonna shoot the trailer. I figure I can cut costs doing some old school practical effects. Seems like you've got a plan. Still very ambitious. Go big or go home, right? Kész kávét. I'd been meaning to ask Diamond about her new movie. It's nice to see her so excited about something other than Moses. Vannak ezek a képek, amiket lehet gyűjteni. Vagy egy kis muffint esetleg? Itt nincs senki. Pedig nem engedett a játék. De várjatok, lehet nem ebbe a világba kell mégse vele beszélni. Pillanat. Itt van. Másik világ. Sorry, Yasmin, but I'll need to interrupt your downtime with some questions. Én is, nem igen. Itt van mellettem. Úgy délutános voltam a héten. Azt hiszem neked meg hétvége van, igaz? Azt hiszem azt mondtad. Isten, mi van itt? Hogy tudnak ennyit élni? Klaviatúra, akkor jó takarítást. Hi, Yasmin. Maxine. How are you? I was worried after your nosebleed yesterday. Like I said, I get those all the time. Still, be careful. Small symptoms can be signs of larger problems. A toothache can mean a heart attack. I'm gonna try not to think about that too hard. I was hoping we could talk. Come, sit. Fogfájás szívemhoz vezetett, vagyis annak a jelenet? Ez érdekes. Jaja. Ünnepnap van. Menjünk végig. You look like you've won the day. Coffee's that good? Our ratings are. Caledon is once again one of the top universities in the country. The coffee is just so-so. Kávé csak olyan plusz. Have you seen Sophie today? No. We're meeting later this afternoon. I can tell her you were looking for her. Aha, az jó lenne. Otthon is az? Akkor már nem dolgozik senki, vagy lehet, hogy azért valaki már dolgozik, nem? Mert azért oda az ünnepnapon is legalább fél nap dolgozni szoktak, úgy értem boltokban, meg hasonló helyeken. Délig azt hiszem boltok, meg lehet, hogy a boltok alapból nyitva vannak, nem? I heard about what happened to Dr. Hunter. Yes. Would you really fire her? That depends on the findings of the committee. It's out of my hands now. Did Sophie tell you her book deal was cancelled? What? No. How was she when she found out? Not sure, but I bet she was devastated. Oh, Sophia. Saját anyjának nem mondta el. I'll be sure to talk to her about this. De akkor ez nem az én dolgom lett volna, hogy elmondjam, nem? Bár igazából ugye nyomozgatunk. I wanted to ask you about something. Have you heard of a student named Maya Okada? Of course. She took her own life. 4 years ago. A horrible tragedy. I think Sophie's book was cancelled because it was about Maya. Impossible. Sophia didn't even know Maya. Did Yasmin just lie to me? Igen, Gwen azt mondta, hogy mindenhol együtt jártak. She'll be pissed, but I can cut straight to the point.
Or should I go along with it? Na, akkor gondolom most lesz egy választási lehetőség. Mit tegyünk? Mondom. Ja, de ugye meg gondolom a sima boltok is azért legalább valameddig. Mert oda az még a boltok is, na majdnem azért minden nyitva van. Ja, itt halottak napja van, máshol meg Halloween, ugye? Gyilkos, még te se ittál kávét, igaz? Vagy már elköszöntél? Nem tudom. Nem kéne belemenni, nem? Ne provokáljuk. Menjünk bele a játékba. Of course. I don't know why I thought they knew each other. It's just... What? Pletykáknak sose higgyünk, nem? Everyone seems to have a different opinion of Maya. Nincs semmi? It's hard to track what's true. I understand that Ms. Igaz, jobb kétszer, mint egyszer se. A bit chaotic. So, she had a bad reputation. No wonder you didn't want her and Sophie associated with each other. Exactly. Strange. I really thought Vin's statement closed the matter. Shady cow skull throwing Vin is involved? Enough ancient history. I have a favor to ask. Sophia's been distant lately. Kérdezzem meg, hogy miért? Keep an eye on her for me. Nem érzem jó magam. Are you sure that I'm the best person to... Yes. Because she trusts you. And I trust you. Yeah. Sure. I'll look out for her. Thank you, Maxine. Oh, the time. Let's do lunch again. Somewhere with more atmosphere than the other place. That was odd. What did she mean by Vin's statement? Maybe I'd better talk to Vin myself. Oké, akkor megvan a következő feladat. Ki ez a Vin? Vin Diesel? Bocsi. Ja, mindenki. Meg ugye még elég korán van, legalábbis nekünk, a délutánosoknak, akik voltunk. És még csak most szoktam fölkelni. Szóval, meg ugye most iszom még csak a reggeli kávét, szóval... Még egy kis idő. Mennyit bénak csetelni? Hú, gyerekek, itt is aztán vannak szálak. De ugye ahogy mondtam nektek, ugye amit idén végigjátszottunk, Life is Stage, a két testvérpárok. He's probably in the admin building. Teljesen más volt, az inkább egy kaland volt, az meg ilyen nyomozós. Beszélj Vinnel, az... Ja, Vin! Hello! Bocsi. Hey, sport! We're just gonna walk past me without saying hello? Hát nem is láttalak. Oh, what a terrible mistake. Whatever shall I do? I'm hurt, but I'm sure you can make it up to me. I'll think of something. Anyway, hi Amanda. What are you doing on campus?
Just going on a coffee run? But your coffee's better at the Turtle. This one tastes like ass. Enough about me. What are you doing here? I work here. No. I mean, I just saw you talking to President Fayyad. What were you talking about? Miért érdekel? I was asking her about Safi and her relationship with a student named Maya Okada. Oh. Why? It's kind of a long story, but it's for something important. This guy's always falling for you, isn't it? You have no idea. Well, I'll leave you to your something important. Különben gyilkos, mert mindenki más is, ugye. See you, Amanda. Ugye gyilkos mondtad, hogy majd végig akarod játszani játékot. He's probably viszont in the admin building. egyetlen egy döntéssel is teljesen más lesz a végkifejlet, vagy másképp fognak történni a dolgok, szóval ezt a játékot jó párszor végig lehet vinni. Na, akkor jobbulás neked. Szóval végülis mindig más lesz a vége. Valamilyen szinten, és akkor kivel kell beszélje, bocsánat. Vinnel, igaz? Vin Diesel. Beszélj... Aha, oké. Mert ugye mondhatod, hogy nem akarod túlzottan belenézni a streambe jó múltkorában, mert majd ki akarod játszani a játékot, de igazából mindig más lesz a vége. Ezt is annyiszor végig lehet vinni, hogy jaj, csuvaj. Lucas must be really grateful if he deigns to be this nice to me. A Detroitdal nem játszottam, de nem ahhoz készül szinkron, magyar szinkron. Meg most volt akciós is a játék, mondtátok, hogy vegyen meg, de hát annyi játék van is kívánságlistám, hogy... Jaj, csuvaj. Na várjatok, akkor beszélnem kell Vinnel. Vin Diesel-le. Oké. Hol próbáltam kimenni itt, igaz? Admin épülete. De ezek a játékok nem túl hosszúak. Hogy jó? Hát mondom, Vin Diesel. Hosszúak, ilyen 10 óra kb. Végigjátszani. 10-20 óra maximum, ha nagyon alapos vagy. Mi jövök hozzá? Oké, hogy beszélni akarok vele. Hello. Hey, Vin. Yasmin's out right now. Sorry to disappoint. Tudom, most beszéltem vele. Unless you're here for me. In which case, I'll do my best to be of service. Tényleg? Do you talk like this to everyone who comes near Yasmin's office? I've never met a pissed off board member I can't defang with a little eyebrow action. Mióta dolgozik itt? Speaking of Yasmin, how did you end up in her good graces? Oh, it's been so long I can't remember. She probably saw me in The Importance of Being Earnest my freshman year. Not to brag, but I was kind of a campus sensation as Algernon. So it had nothing to do with Maya Okada? Wow. You know Maya's name.
Am I supposed to collapse under the weight of that revelation? You're supposed to talk to me like a human being about what happened with her. What do you need me for, Super Sleuth? You're obviously capable of digging up ancient gossip on your own. Now, if you'll excuse me, Gwen's hearing completely scrambled Ganuna's schedule. No casual chats about Maya. Noted. Előbb még mennyire akartam beszélni, most, hogy fölhoztam ugye Maját, már bocsánat, nincs időm. Why is Yasmin talking about you of all people, Vin? És ti azzal játszottatok? Vagy megvan nektek? Vagyis senior gondolom akkor, milyen az ilyen típusú játékokat... Other Vin will spill. Oké, akkor mindjárt kijönti más Vini. Pillanat, hol egy időugró? Mármint nem időugró, dimenzióugró. No way around it. I gotta talk. Már itt vagyok, nyugi. A kérdés az, hogy hol van? Hát itt biztos, hogy nincs. Pillanat. A Detroit, az nem arról szól, hogy vannak az emberek meg a gépek, vagyis hát nem, droidok. Szinkronsalok készíti a szinkront, azt hiszem. Az egyik videóját megnéztem, amit posztoltam is Discordon. Mármint ez a rész gyilkos, kb. 24 óra. Hát mennyit írnak a többiek, hát? Nem tudnak aludni, játszani, vagy valami, nem tudom. Visszaolvas, majd egy év lesz. Elfelejtettem, mit akartam mondani. Hogy arról szól kb. Az a játék, nem? A Detroit. Hogy bánjanak velük emberségesebben, vagy fellázadnak, vagy nem tudom. Én nem vagyok benne ott abban a játékban. Oké. Jó, köszi. Na várjatok, mi a feladatom? Hoppá. Ja, oké. Beszélj Vinnel az admini... itt vagyok, haló, a más... Beszélj... Bocs. A Dead világban Diamonddal az admin épületbe. Jó, a halott világban vagyok, az admin épületbe. Kivel beszéljek? Diamond. Ki az a Diamond? Oké, megvan. Hello! Hol vagy? Hello? Hallak, csak nem láttalak. Te vagy az? Hogy itt vannak mind a ketten? Bocsi. Kicsit kihallgattam őket. Az megiszom addig kávét, bocs. Ja, az még kicsit sok ahhoz. Right now, you're not in a place where you can... to keep Abraxas above it all. As long as I have this job, we could light the observatory on fire and get away with it. You're not even a student here. You graduated years ago. Plus, Abraxas should be about marginalized people making subversive art. Not about straight white guys getting wasted and committing arson. Jó, érdekes. Megjöttem. Don't mind us, Max. We were just finishing up. Then Abraxas needs new blood. You mean you need another line on your resume? Hold up, can we talk? Később. I just want to ask you about Maya. Please. I can't handle the both of you. Trying to exploit my weak spots. Okay, akkor Did később. I just witness a failed crown snatching? You gotta seize the opportunities when you can. And hey, it almost worked. Speaking of which, what's the deal with Maya? Isn't she the undergrad who died a while ago? That's her? Why, do you know anything?
Just that Vin looks like he bit into a lemon anytime someone says her name. So Maya makes Vin uncomfortable, huh? Let's find out why. There's gonna be a debate at the beginning of next semester. A special little pissing match for Vin and me. Vin usually runs for Abraxas president unopposed. De most lesz ellenfele, igaz? But if I had the right piece of dirt, I bet I could make him step down. If I give her something juicy and then go to the other timeline, maybe I can listen in on Diamond confronting Vin? Oké. Neked is, Senior, köszi, hogy itt voltál, további szép napot, meg jó pihenést. Majd később beszélünk, ugye? Oké. Vin gave a public statement about Maya, and I think Yasmin had something to do with it. Like Yasmin asked him to give the statement? That's the vibe I got. Do with it what you will. I don't get it. Were Maya and Vin friends or something? I'm not sure, but they definitely knew each other. And Vin gave a statement about her death. What a pompous little piece of shit. Most ugye pont azt akartuk, hogy legyen neki valami infója. Szóval ezt kéne inkább mondani, hogy ugye ki tudjuk hallgatni. Whatever he did, now's your chance to squeeze it out of him. Damn. Okay, Machiavelli. Can you do me a favor? Wait until I get out of here to bring this up with him. You got it. I won't jeopardize your getaway. This Vin's not going to tell me anything. Maybe the other one has looser lips. If I'm going to listen in on this conversation, I need to cross to the other side. Közben egy mail üzenetet kaptam. Pillanat, megnézem a telefonomat. Mármint itt a játékban. Would Alderman's mother know what happened to her son? Jó, menjünk át a másik világba. Úgy. Jó, és hol hallgatjuk ki? Bocsánat, itt ahol voltunk? Beszélj innen, az... Igen, az megvolt. Impulzus az élő világban. Na, PPB. Bocsi. Jól értelmezem, igaz, hogy ide kellett átjöjjek. Az élőbe, és itt kell a halott világot kikémpleljem, nem? Nem? Vagy fordítva? Bocsánat. Vagy ugye ezt is... Hó, várjatok. De hol vannak? Jászmin kérte. Hát látom, hogy beszéltek, de hol? Nem, akkor mégis jó ez, csak hol vannak?
Ó, megvannak. Megvannak. Diana, maybe because we were fucking friends? Met in one of Colmenaro's fiction classes and clicked. And you said that shit about her? Shut up. You wanted a performance and now you're gonna kick it. I grew up without anybody, okay? Most kids at Caledon don't get what that's like. De szerintem a legtöbb ember, gyerek, meg mindenki más már tudja, hogy az milyen. Sajnos az ilyen mai világban. Respectable job, health insurance. And I took it. And I cared about Maya. And it was a horrible thing to do, and I've regretted it ever since. I don't have to bring that up in the debate. There's not gonna be a debate. I'm dropping out of the race. You're just gonna let me be the head of a Abraxas? Like that? It doesn't feel very good. In the end, does it? Vin met Maya in Lucas's class. And he also knows something about the cow skull through Sophie's windshield, which conveniently made Lucas look guilty. If I can pressure the other Vin, maybe he'll tell me what the hell is going on here. A Living World, az élővilágban, pont ott vagyok. Hogy gyerekek, megfejtünk egy rejtét, és kapunk 2 újat. I know you're busy. Give me just a minute of your time. This better be worth it. Yasmin gave you this job as a favor, didn't she? For talking to a reporter who was writing about Maya's death? Didn't your parents ever teach you to not bring up people's dead friends for no reason? There is a reason. I promise. Please, enlighten me. It might not make a lot of sense, but I'm trying to help someone. And that means learning about Maya. Maya's been dead for years now. She can't help you or anyone else. Just go with me for a second, okay? All right. You said in your statement that Maya was troubled. But that wasn't true, was it? Vin, what really happened? Ask Lucas Colmenero. It all started in his class. He has Maya's blood on his hands. You're not saying Lucas killed her? Not literally, but... The man deserves every misfortune that befalls him. Like, for example, if Sophie suspected him of tossing a cow skull through her windshield? No more free secrets. I have a reputation to protect. I guess I could reveal one of the other secrets I know. What if I told you that Lucas filed a restraining order against Sophie? Well, I say that Lucas is less dumb than I thought. So, was that a shiny enough info nugget or not? Very shiny. Alright. So was the cow skull you or not? Yes. So, why? I mean, you've seen a pissed off Sophie before. She's like a force of nature. When I heard her book got squashed, I seized an opportunity to aim her at a deserving target. So you were, what, protecting Gwen? That's as much as you get. And now I really do have to get back to work. But, Caulfield, whatever the real reason is for
for you digging up old history. Be respectful to Maya. She suffered enough while she was alive. Oké. Még szerintem elég sokan, nem? Szenvedünk. Így vagy úgy. Valaki kevesebbet, valaki többet. Don't need to knock. My door's always open. Come on in. I want to show you something. Ez jó is volt, nem kellett eddig eljöjjek. Pillanat, kaptam üzenetet. Wasn't me, but man, I wish it could have been. Oké. Na nézzük. Mondom. Beszéljünk egyet. Kettőt. What did you want to show me? Take a look at that. Én egy valamit láttam azonnal, a háttérképet a laptopon. Kicsit érdekes. Holy shit, he actually did it. Did I make the right choice? Should I have told Sophie about this? Ugye annyi info van a játékban, hogy az ember úgy el tud rendelbezni, hogy ihajcsúvaj. Oké. E-mail. A movie? Holy shit. Now I don't have to read the rest of the book. This is actually a really cool shot. I hope Robbie's doing okay. Yeah, okay. It's a temporary one. I bought myself 2 weeks to find some solid evidence. I know you may not be thrilled. Sophie's your friend. But it's giving me a lot of peace of mind, so thank you. You don't have to thank me. It was none of my business. Shouldn't have been looking through your stuff in the first place. I don't disagree. But no harm done. But I'm sure that's not why you came to my office. How can I help you, Max? Gondolom végig beszélünk mindenről. Szóval beszéljünk. I don't mean to pry, but I couldn't help seeing that email from your agent. Oh, no worries. It's an incredible feeling. Getting chosen for the big screen. About time, right? Just don't tell people yet. Okay, Max? These sorts of things, they have to be announced properly. I'm thinking at Krampus. Krampus? Probably. I have a call with my agent later. I'll get the details then. Bocsi. Ki az a Robbie, bocsi? How's Robbie doing? Still angry with me, but we're making progress. Ő a fia? I canceled a few things to go to his taekwondo match. I think it made him happy. Oké, akkor ő van gondolom a képen. Oké. Why aren't you at that Burlington book event? The book expo? I pulled out.
Didn't seem important, what with everything happening to Robbie and all this. I was wondering, what can you tell me about Maya Okada? Why do you ask? Surely you know why I'm asking. Better than anyone else. I'm afraid I don't, actually. Now, if you'll excuse me, I have a phone call to take with my agent, so if you could see yourself out. Sure. Senki nem igen akar mesélni. Jó. Na, PPP-t nem tudok váltani? Bár ugye itt vagyok előtt. Információkat kell keresni. Jó. Well, that was a bust. Won't be able to snoop around in here either. Információk beszélj... Jó, már beszéltem vele. Információk keresés Magyarról. De pontosan hol? Na várjátok egy picit. Mi van? Hát menjünk egy másik... Ide. És akkor most vissza esetleg a szobájába? Ha be tudok menni. No, Lucas. Sounds like a great time to take a look around inside. Oh. Aha. Jó, volt egy olyan ötletem, hogy az azt jelenti, hogy menj be. És akkor megnézzük, gondolom, laptopját, meg minden mását. Alright, let's see what I can find about Maya. Jó. Poor devil. Banished to the hell from whence he came. Ha én infókat keresnék, akkor elsőlegesen a gépet nézném meg, amit nem tudok bekapcsolni. Hoppá, bocsi. That's probably his ex-wife. Oh. They look really happy here. Surely there's something good in here. Looks like a fun read. I didn't know Lucas did fun. Seems like at least one student remembers Lucas fondly. Oké. Kávés csésze. World's okayest dad. Might be the first time Lucas didn't oversell himself. A gépet nem tudom bekapcsolni. Szóval akkor mégse itt lesz, de ott vannak fiókok. Mert egy hatalmas kávégép. Guess normal drip just doesn't cut it for Professor Colmenero. Ja, ez már egy kávézónak is elmegy. Itt egy újabb gyűjthető fotó. Visszük. Mi volt az a hang? Haló. How'd they get in here? Jesus, some of these items are priceless. I've got a lot on my plate. I don't need this right now. Where the hell's Yasmin? Where's security? First Gwen's slashed tires. Now Lucas's office? What's going on in his timeline? Semmi jó. Van egy jó előérzetem. Na, ez már... Wow.
The Scholl's Award for Literary Excellence. They're handing out typewriters now for writing books. Azt hagyján, jó lehet azt átvenni. Házhozszállítás, nincs egy ilyen díjna. Pillanat. Nem ezt akartam. The Scholl's Award for Literary Excellence. Lefotózni akartam, bocs. They're handing out typewriter, pretentious, shiny, and probably hasn't typed a word in years. Kinda like Lucas. És akkor gondolom, hogy mit keresik az... Don't think I've ever seen this sort of tree in the wild. Gondolom, hogy mit keresik az itt lesz. Az mi, egy sapka? Előbb sapka volt, bocsi. These folders are all from this year. I doubt I'll find anything about Maya. De van lejjebb is egy. Ott, azaz. Nyissuk csak meg. Az kell nekem. That's a lot of junk. But maybe what I need is somewhere in there. Jézusom. Át kell nézzük. Oké. Yasmin did one of these? I didn't realize just how much Lucas's book has resonated with people. Jó. M.O. That could definitely be Maya Okada. Well, this at least confirms Maya took his class. Gólya. Első évesek. Okay. Of course, Lucas is the type of asshole that makes you buy his own book for class. Whoa, why were Lucas and Maya meeting so much? This can't be a repeat of what happened at my high school. One time was far too many. Ja, jó sokat találkoztak. Már csak ez az, amit nem néztünk meg, nem? Maybe he reads it for the articles. Szerintem megnéztünk mindent, nem? Jó, itt nincs más, nem? Végignéztünk mindent. Vagy... más fiók is van? Nincs. Gépet még mindig nem tudjuk bekapcsolni.
Akkor itt ennyi szerintem. Igaz? Információk keresése Magyarról. Pillanat, kaptam üzenetet. If Alderman never existed, how the hell do Moses and I remember him? Információkat keresni Magyarról. De már megnéztem mindent itt, haló. Audrey? I'm worried about Kim. So am I. None of my attempts to reach out have yielded results. You? Nope. She's still not answering anything. Fuck. This doesn't look so great for Gwen. Oké. Be tudok menni? Nem tudok bemenni hozzá, igaz? Jeez, Caladon. Is that necessary? Beszélj Vin az admin épületbe. Vagy lehet, hogy most beszélni kéne vele? Esetleg. Szerintem ott megnéztünk mindent. El tudunk menni. Szóval... Okay. I have to talk to Lucas. Now. Kezd a Lucas! Ő Vin! Várjátok, Lucas, kezd. Bocs. Lucas. Ja, ő Lucas! Nem várom, hogy ki kicsoda. Aha. What did Vin mean? It all started in Lucas's class. Érdekes, hogy utána mondta, hogy átjöttem ide. De várjatok, hát... Nem tudok visszamenni az irodájába, vagy a másik világba kéne, vagy itt van. What did you do to Maya, Lucas? Mit tudom én? De gondolom, hogy előbb-utóbb kiderül, nem? Te ki vagy? Okay. Lucas is at the center of this. I have to go find him. Jó, de most jöttünk tőle, haló. Ja, visszamegyek. Nem gond. What did Vin mean? It all started in Luke. De hát nem tudok... Na várjatok, ez Gwen, az Lucas. Ó! Kinyílt az ajtó, azért mert átmentem a másik helyiségbe. Itt vagyok ismét. Tudunk beszélni? Várjatok. Lucasszal... Vagy nem... Ez a Lucasszal? A másik világ Lucasszával esetleg? Mindjárt megnézzük. Nem, mert ő meg nincs ugye itt.
Lukász. Beszélnem kell Lukásszal. No, Lucas. Sounds like a great time to take a look around inside. De már körbenéztem, haló. Bocsánat. Ha bemegyek még egyszer, lehet, hogy valamit nem láttam. Mert máshol... De hát megnéztünk mindent, haló. Itt ugye semmi sincs. Családi fotót megnéztük, bögait megnéztük. Azt megnéztem. Itt több fiók nincs, amit ki tudok húzni. Földön sincs semmi. Kávégépet is megnéztem. Itt is megnéztünk mindent. Festményt is megnéztem. Meg itt sincs már semmi, amit ki tudok venni. Hát megnéztem itt mindent, haló. Ne az ember úgy beleakad a játékba, hogy most mit csinálják? Itt nincs semmi más, amit még meg tudok nézni. Húha! P. A képességet viszont elfelejtettem. Nem hiszem, hogy ez bármit is adna, nem? Pluszban nekem. Beszélj Vinne. Nem tudok Vinne beszélni, ő küldött ugye Lukászhoz. Minden az ő osztályán van. Információk esése Magyarról. Ja, nem ezt akartam, bocs. És a dimenziót váltok? És úgy próbálom beszkennelni. Na, ja, itt a szék, gondolom. Itt sincs semmi. Jó, most kicsit elakadtam. Néha ez előfordul. Hogy látom, hogy egyáltalán nem tudunk beszélni. Információ kell is Magyar. De itt már körbenéztem azok. Jó. Dang, Sophie must be a grading machine. And then she didn't. De egyáltalán nem tudok bemenni.
Hozzá nem tudok bemenni egyenlőre. Oké. Hiányzó. Így jó. Guard your ankles. Jó lehet, ha valaki adja a kígyóját. Gondolom itt ugyanazok vannak, nem? This must be the professor Sophie TA'd for. She mentioned he'd like to tear this one kid down, but failing him is harsh. Enjoy the A, my dude. I think you've earned it. Ja, jó, valakinek áttétem a jegyét, előfordul. Benn nincs semmi, már megnéztünk mindent. Információkat keresni. Itt sincs senki, akivel lehet beszélni, nem? De a kávézóban a kávézós mindig mindent tud, nem? Mert ugye mindenki ide jön kávézni, szóval... Elnézést, egy dupla expresszót kérnék. Nem tud esetleg valamit? Ő a kedvencem eddig. Na, beszéljünk. Hey, Loretta. Oh, hi, Miss Caulfield. How are you? Are you working on your podcast? Yeah. I'm researching this really fascinating string of killings in West Germany in the late 80s. See, there was this hospital... You'll have to tune in if you want to hear the rest. I'll be sure to. Anyway, catch you later, Loretta. Ez, hogy később találkozunk, haló. Hát van még 2 kérdés. Nem teltem föl? Haló? Egy gyors volt. Hát akkor lehet, tőle se tudunk meg informálni. Mit, hol, kivel, mivel? Az irodában már nincs semmi. Ki kéne itt hallgassak valaki? Na, pi. Ja, az csak egy srác. Ott körbenéztünk, sehol senki. Jó, most kicsit beakadtam. Információ. Lucas is definitely hiding something about Maya. Igen, ezt tudjuk. Ez nem kiállt, oké. De egyik világban se tudok vele jelenleg beszélni. Ott elküldött bennünket. Melegebb éghajlata. Ez se kiállt, oké. Ilyenkor van az, hogy most melyik világban kéne esetleg körbenézni, meg kivel, mivel, hogyan. Ez se kiállt. Hát basszus, annyi ajtó van, csak egyik helyen se tudsz kimenni. Be vagyok ide zárva, esküszöm. Jó, Lucas is at the center of this. Ó, kaptam egy új I thought üzletet. my powers were a burden before. Na várjatok. Lucas kell megtaláljam. De ott ugye Lucas telefonál. Másiknál meg azt írják, hogy elment. Könyvét dedikálni, vagy mi volt? Akkor izéba kéne elmenjek? Ide? Nem voltam itt.
Lucas. Ki tudok menni? Nem enged ki a játék. Akkor bármit is kell csináljunk, itt kell csinálni, ebbe az épületbe. Talán meg Lucast. Csak ebben a két területbe tudsz mozogni. Ez kicsit leszűkíti a helyet. No, Lucas. Sounds like a great time to take a look around inside. ...0000 holnapig Burlington Book Expo-n. De ő végig nem az, aki nekem kéne. Lucas. Látjátok, eltűntek az eddigiek. Az oké, hogy keres információt, de Vinnivel nem tudok beszélni, mert nem áll velem szóba. Lucas meg nincs meg. Infót meg már körbenéztem az irodájába, és több nincs. Akinek van esetleg ötlete, az nyugodtan szóljon. Sharing your story isn't what I'd call it. Még a képességeimet is használtam. Szinte mindenhol. Vagy itt használtam, csak ha jól emlékszem, a másik világban nem. Ugye néha így az ember eléggé be tud akadni. Az ki mert nem tudok. De ide mégiscsak át lehet menni az admin épületbe, szóval lehet, hogy ott kéne valamit csináljunk. Jó lenne ezt az epizódot most megcsinálni. De most megint újabb dolgok vannak, pedig beszélj Vinnel. What did Vin mean? It all started in Lucas's class. Én ezeket értem, de hát ha nincs ott... Na várjatok, Diamonddal lehet beszélni. I talked to him. Did you know? No, what? Why Vin lied in that statement? No. He was like... hurt. But he did step down, so... all hail President Diamond, I guess. In my experience, there's no way to move through this world without hurting someone sometime. Yeah, but like, I've never seen him like that. I didn't just hurt his fifis. I curb stomped that man. First act as president of Abraxas? Breaking the news to the Vinians, I guess. Ugh. There's gonna be tears. See you around, Max. Még kapjuk azt a feladatot, hogy beszéljünk Vinnel. Beszélj Vinnel az admin épületbe. De itt ugye beszélni nem tudok, de a másik világban se tudok, mert nem áll velem szóba. Álljatok, még megpróbáljuk. Eddig is ennyien voltak itt. Aztán nem... He looks so composed.
Let's hope what I've learned is enough to crack him. Nem tudok vele beszélni. Looks like somebody had their last stand. Ugye ebben 2 épületben tudok csak mozogni. Már megnéztünk mindent. Szerintem. Még Lukásszal kéne beszélni, de ugye ő telefonál. Végig néztem mindent. Saját előmmel ott se találtunk semmit. Az irodáját végignéztem. Tövistül, hegyisig. Tovább menni nem tudunk, se kimenni nem tudunk. Caledon's Gorilla Girl strikes again. Keep fighting the good fight, kid. Szóval valamit még nem vettünk észre. Nem, tippeket, ötleteket lehet mondani, mert kb. Ugye 20 percét mászkálok. What did you do to Maya, Lucas? Kinek van ötlete? Másik világban, egyik világban sincs semmi. Tehát itt sincs semmi, vazzeg. Beszélj Vinnel. Nem tudok vele beszélni, információ kell is Maja. Már végignéztem a 2 épületet az egész világba, de hát sehol semmi. Beszélj. Információ keresése. I'm not going to be able to snoop around with Lucas in there. Itt nem, de másik nem néztem meg valamit. Egyszerűen nincs jobb ötletem. Akkor még lehet, hogy még mindig van nála valami info. Ami kéne nekünk, hogy a játék azt mondja, hogy menj tovább, vagy mehess tovább. This is it. Let's see what he's hiding. De már megnéztem mindent. Ó, ban meg. Poor devil. Banished to the hell from whence he came. Egyszerűen minden nyom ide utal, de mégsem. Ezt is még nem tudom megnézni például. That's probably his ex-wife. They look really happy here. World's okayest dad. Might be the first time Lucas didn't oversell himself. Azt is megnéztem. Seems like at least one student remembers Lucas fondly. Azt nem értem, a gépet még nem tudod bekapcsolni. Bele. Kávégép. Guess normal drip just doesn't cut it for Professor Colmenero. The Scholes Award for Literary Excellence. They're handing out typewriters now for writing books? Én kivettem mindent, semmi más nincs, ami még lehetne. Fiúk, lányok, most megint úgy vagyok vele, mint egyszer, hogy tanácstalan vagyok. Beakadt a játék? Nincs jobb ötletem. Kilépek és újraindítom, még fél órát tudunk játszani játékkal. Hogy utána legyen idő ebédelni is, pont. Megnézzük még egyszer az utolsó mentést, hogy lehet, hogy beakadt, wow. Bevágolt.
Mert akkor már... Ott vannak az adatok is bal oldalt, fiúk, lányok. Ebéd! Gyilkos. Annyi tojást vettem múlt héten is, meg a héten is, és el is felejtettem, hogy 3 tartónyi tojásom van, szóval ezért nem is mentem el vásárolni tegnap. Szóval majd sütök tojást, omlettet, tükörtojást, vagy valamit. De most zene sincs a játékban, valószínűleg. Hello? Miért nincs zene? Nálad mi lesz, vagy nálatok? Beszélj Vinnen nem tudok beszélni. Se itt, se a másik világban. Információ Magyarról. Ez kicsit érdekes. Mennyi van beállítva, bocsi? 60 FPS. Az a max? Aha, az. Okay. Na, visszajött a zene. Mert gondolom, hogy csak itt tudunk keresni bármi infót. De nincs semmi. Don't think I've ever seen this sort of tree in the wild. Na, az jó. Látja? Minden ugyanaz, mint volt is. 60 FPS-en van beállítva a játék, de 30-an van. Jó. De a gépet még nem tudom bekapcsolni. Vagy a többi itt megnézni, vagy fiókot kiúzni. Vinner beszélni nem tudok. Jó, hát elakadtam. No way Lucas doesn't lock up his stuff. Which means there's probably a key. Ezt eddig miért nem mondta? De na várjatok. Kell egy kulcs. Az valószínű, hogy nem ebben a világban, a másik világban lesz. És hogy talált meg egy kulcsot? Jó, kicsit előbb jutottunk. Valami kulcsot kéne megkeressek, amivel ki tudom nyitni a dolgokat. Hogyne? Nincs a gatyájába? Mármint a zsebébe. The Shoals Award for Literary Excellence. They're handing out typewriters now for writing books. Az jó, hogy a játék az ugye ez is segít. Akkor az valószínűleg nem ebben a világban lesz, hanem a másik világban. Legalábbis az, hogy lássuk, hogy hol van. Akkor mégis itt lesz valami teendőnk, csak mi az Isten? És az, hogy egy kulcs, az kell nekem. Szóval itt nagyba beszélget. Szóval gondolom minden kell lenyúljam a kulcsot. De hol az a kulcs? Hoppá, nem tudok elmenni a székétől. Nincs olyan zsebedbe. Ha ti kulcs lennétek, hol lennétek? De különben már körbenéztem 1 milliószor, de a kulcsot se láttam. Kell egy kulcs. Hol a kulcs?
Józsikám, nem mondanád meg, hol a kulcs? Ebben nincs kulcs. Én kulcsolnék a zsebembe tenném. Vagy cipőjébe. Biztos, hogy megint tök egyszer a szemetesbe? De akkor csak beadná opciónak, hogy vedd ki a szemetesből, nem? Jó, vagy ő innen elküldött bennünket. Hú, gyerekek. Ja, nem ezt akartam, bocs. Hány egy olyan próbál megvizsgálni, vagy megtalálni? Mióta vagyok itt? Jó, kell egy kulcs. Én ezt értem, bazd meg, de hol az a kurva kulcs? Mert még csak most, na... Itt van egy hóember, itt nincs hóember, de... Családi... Csak ezekkel tudok kapcsolatba lépni. De akkor, ha már valami kulcsot keresek, annak itt kéne lennie, nem? Seems like at least one student remembers Lucas fondly. A világ legjobb apukája. Jön, bazzeg. Könyv, böge, plakát. Kávéfőző meg az, amivel kapcsolatba lehet lépni, semmi mással. Még nem is ad ki semmit. Húha. Így bajós lesz a folytatás. Lehet, hogy úgyis milyen 11 a fiúk, lányok. Én megnézem másnál, hogy most mi az Isten van, mert ugye itt vagy fél órája. Hogy biztos, hogy tök egyszer a dolog, csak én nem jövök rá, nem jövünk rá. Mert ugye ebéd után ezt hogy folytassuk, hogyha nincs meg a kulcs? Amit most mondott először, fél óra után, hogy kell egy kulcs. De se ebben a világban nincs kulcs, se ott nincs kulcs. Vinivel beszélni nem tudok. Végignéztem az egész épületet mindenestül, minden idősíkon, minden dimenzióban, minden hatalommal. Nem, nincs. Nyista van, pista van. Ide át tudunk még jönni. Mert szint tudja, hogy miért megcsináltam. De kapom az üzeneteket. What did Vin mean? It all started in Lucas's class. Return my phone calls, Desmond. Damn the email. Sophie was at... Mi van? Mi? Pillanat. We discussed her funerary arrangements. No, she didn't have a will. And though she died by suicide... Ezt eddig is beadta a játék. By suicide? But I thought... For her to be buried as soon as possible. This because of her lying in a funeral home. Alone. I can't keep listening to this. I don't blame Vin for wanting to ditch Caledon. Én voltam is már nem egyszer, nem? Ezt eddig nem adta be, vagy beadta? Nem voltam ennyire közel, vagy... Bocs, ezt most nem olvasom végig.
I don't like the looks of this guy. Too grim reapy. Changing Yasmin's schedule must have been agonizing. For both her and Vin. Looking for gigs out on the West Coast, huh? Break a leg, Vin. De ettől még előbb nem lettünk. What did you do to Maya, Lucas? Somebody patched you up. Well, It was me. I'm glad one of us is feeling better. A kicsit itt körbe tudtunk nézni, de okosabb attól még nem lettünk. Se kulcs, se semmi. Lucas is at the Bocsi! The hedgehog, distant relative of the shrew, enjoys its rest after a full day's work for the kahuna. Just don't break it? I could just get you a new one. It cost me like $2. I don't want a new one. I want the one you gave me. Ezt tőle kapta. Sophie bought him that hedgehog? Ja, a sündisznó? Vagy most, hogy megtaláltam a sündisznót. What did Vin mean? It all started in Lucas's class. Voltam az osztályán, nem is egyszer. Föltettem azt a kérdést neki, hogy találtad meg a sündisznót? Vagyis a sündisznót? Nem tudok vele beszélni. What did you do to Maya, Lucas? Folyamatosan Lukász, de hát voltam az irodájában, vazdeg. Oké, hogy ott meg valami kulcs kéne. Lucas is at the center of this. I have to go find him. Na álljatok. Most én vagyok a hülye? Bocsánat. Lukász? Nincs másik Lukász, nem? Elküldött ugye bennünket mind a két világból. Egy Lukász van. Ő ott telefonál, vele beszélni nem tudok. Ebben a világban nincsen Lukász. Kimenni az épületből nem tudok. Az irodájába végignéztem minden egyik világba. Egyszerűen se kult semmi. I'm not going to be able to snoop around with Lucas in there. De már végigszagastam az egészet, de... Beszélj már velem, tedd azt a vackot! Kulcs... Minden nyom ide vezet. De amikor még itt vagyok, akkor már semmi sincs. Na jó, még egyszer megnézzük fiúk, lányok. Remélem, hogy többet találnék az eddigi egy órába. Szóval, de itt elakadtam. Elakadtunk. Várom a javaslatokat, ötleteket. Még mindig. Ezt mind megnéztem. Hatalommal is. Mindenestű. Nincs itt semmi. Szó szerint semmi. Mit akarok én itt szaglászni? Beszélj Vinnel. Vinnel nem tudok beszélni. Információkat... Végignéztem minden, szóval több információ szintúgy nincs. Ezek vannak. De most mondott valami kulcsot, hogy ugye kéne keressek. Na jó van. Fiúk, lányok. Én ezt gyorsan megnézem. Így ebéd előtt, hogy mit süsz kis süc van. És mi az, amit nem veszünk észre.
Találok valamit, akkor folytatjuk, ahogy a menetemben is van, ha nem, akkor meg mással játszom, mert elakadtunk. Én esetleg köszönöm a figyelmet ismételten, további szép napot, mindenkinek jó pihenést, és jöjjét az ebédhez, Anubis voltam. 12-15-től lesz valami, még nem tudom mi, ez miatt. Szóval, meglátjuk. Addig is, sziasztok! Now here you are with your mallet and light, out of your own house, you think it's alright. Don't touch my windows, my bricks or my rules, I won't hear it. Open the door, how do I know? Stillness means end, or is danger just slow? I do not trust you, don't trust myself, but someone was listening when I called for help. Can't tell the difference on unsteady floor. Will I be rewarded or lose even more? Safety in numbers, but I never said I was ready. Open the door, what if we find one was enough now? We should have stayed blind. I do not trust you, don't trust myself, but someone was listening.